Legfontosabb még hiányzik. Először is egy csapatnak el kell mennie vízért, mert hamarosan kifutunk az időből. Ki megy? Én, George. A többiek takarítanak és berendezkednek. Johnnal és Morgannel lemegyünk a folyóhoz, és megtöltjük a 22 literes ballonokat. Oké. Mehetünk. Egy katasztrófa után leállnak a közművek, de a túlélőknek egy tiszta, megbízható vízforrásra van szükségük. Egy tó, víztározó vagy folyó közelsége a túlélés záloga lehet. Oxigén nélkül 4 percig, víz nélkül 4 napig, élelem nélkül 40 napig bírjuk ki. És ez független az erőfeszítésektől. Hol van a csatorna? A színe alapján víz. Úgyis megtisztítjuk. Keressünk mélyebbet. A Los Angeles folyó vize erősen mérgező. Tele van fémekkel, fertőző algákkal, baktériumokkal és fáradt olajjal. Szűrés nélkül a fogyasztása egyáltalán nem biztonságos. Ez tele van. Megtöltjük a másikat és elhúzunk innen. Ennyi víz néhány napra bőven elég. Ha megtöltünk még pár ballont, nem lesz semmi gond. Ezek vagyunk mi. Jól kell kinéznünk, hát ha valaki bekukkant. Mi a pokol ez? Fiúk! Csodás! Jövünk! Engedjetek be! Úgy látom, úszkál benne valami. John C. rájön, hogy nem a komputeres tudása az egyetlen, amit megoszthat a csapattal. Egy 250 literes hordóba teszünk egy réteg homokot, egy réteg faszenet, és ezt többször megismételjük. Tudja, hogyan kell a vizet megszűrni, ami a biztonságos vízellátás kulcsa. 3 lépésben tisztítják meg a vizet. Egy homokréteg eltávolítja az olyan nagyobb szennyeződéseket, mint a kavicsok és az algák. A porózus faszén az ólom és a kólibaktériumokat ejti csapdába. Utolsó lépésként forralással ölik meg a megmaradt baktériumokat, és ezzel kész is a szűrt ivóvíz. Az udvaron találnak homokot és faszenet, majd munkához látnak. Ezt még beleöntöm, és ezzel a kritikus ponthoz érkeztünk. Hatalmas! Különleges pillanat. Szeretnék mondani valamit. Volt egy fiam, Sam, aki 14 évesen meghalt egy balesetben. A zebrán elütötte egy kocsi. A halála után nem sokkal kezdtük el faragni ezeket a köveket. Egyszerű agyag, de mindegyikben benne van a neve. Arra gondoltunk, hogy beletesszük. Hát, ha jobb íze lesz tőle a víznek. Sam emlékére én most bele is dugok egyet. Jól van, Sam. Segíts, hogy jó vízünk legyen. Folytassuk. Ez az. Halljátok? Alig várom, hogy kész legyen. Van vízünk. Az első néhány órában bejárták az új otthonukat, és készítettek egy működő víztisztítót. Szűkös időkben nem maradjunk egyedül. Csatlakoznunk kell más túlélőkhöz. Egy minikultúrában az étel megosztása kulcsfontosságú az újonnan érkezőknek. Egy átlag amerikai naponta 545 liter vizet használ el, a túlélőknek napi 4,5-lel kell beérniük. A túlélés szempontjából létfontosságú a folyamatos tiszta vízellátás. Nem öntjük bele az összes vizet, amíg nem derül ki, hogy mennyi vizet fogyasztunk el egy nap alatt. Ebbe jó sok víz belefér. Igen. Természetesen lerögzítjük. A szűrőt feltesszük ide, és csak szűrjük, szűrjük és szűrjük a vizet. Így nem kell a kis vödrökkel rohangálnunk állandóan. John V. gépész a folyamatos vízellátás érdekében a faszénből és homokból álló víztisztítót biztonságosabb helyre teszi. Több vízünk lesz, mint amennyit elhasználunk. Toljuk neki a falnak és támasszuk ki valamivel.
Ez legalább 2 mázsa. Ez az. Kész. Jónak tűnik. A folyóvízzel teli utolsó vödrök egyike lesz a teszt alany. Van egy működő víztározójuk, most már csak vizet kell hozniuk. Ritkán látott viharfelhők gyülekeznek. Menjünk ki, nézzük meg az ereszeket. Ivóvíz készletük bővítése érdekében Mike és John úgy döntenek, hogy szemrevételezik a gyár ereszeit. Itt az ereszvonal. Itt jön le a tetőről. Egy pillanat, az meg mi? Szennyvízcső? Nem. Ejtőcső? Nem. Ez egy jó nagy öreg cső. Az esővíznek. Itt az esővízünk. A hatalmas épület tetején összegyűjtötték az esőt, de a vizet a csatornarendszerbe vezették. Itt van. Itt folyik bele a csatornába. Így van. Elvágjuk, és itt fogjuk begyűjteni az esővizet. Ha az egész tetőről ide folyik, akkor annyi vízünk lesz, hogy nem tudunk mit kezdeni vele. Esik. Akkor ne késlekedjünk. Esik. Úgyhogy munkára. Fogd a csövet és vágd. Oké, megvan. Kész. Gyerünk, gyerünk, gyerünk! Gyerekek, gyertek segíteni! Össze akarjuk gyűjteni az esővizet. Siessetek! Az a baj, hogy a hordók nagyon koszosak. Ez az! Béleljük ki! Tegyük a sarokba. Itt fog kijönni? Mindjárt. Már itt is van. Itt van. Mondtam. Jó nézni. Nem voltam biztos benne, hogy beválik. Remekül megy. Működik. Vödröt kell cserélnünk. Őrület. Gyerünk, gyerünk! A túlélők rájönnek, hogy az esővíz begyűjtésével több utat is megspóroltak a folyóhoz. Amikor zuhogott az eső, csak bámultunk. 2 perc alatt megtelik. Helyes. Rohanás, rohanás, rohanás. Csak ez járt az emberek fejében. Futottam, ahogy bírtam, és a többiek szemében is azt láttam, hogy megpróbálnak annyi vizet begyűjteni, amennyit csak lehetséges. Ki akarom mosni az oknimat meg az alsó neműmet. Nem akarom pocsékolni a vizet, de ha sikerül, akkor boldog leszek. Az esővíz első része a tető állapota miatt túl piszkos ahhoz, hogy megígyják, de a mosáshoz megfelel. Émi, szerinted moshatunk ebben a vízben? Nagyon piszkosnak tűnik. Ez az első adag. Ez a koszos. Nincs mosóporuk, ezért a tisztításhoz szódabikarbonát tesznek a vízbe, és egy hullámlemez szolgál mosólapként. Dörzsöld előre-hátra. Így csavarás nélkül is kijön belőle a kosz. Gondoltam, készítek egy mosógépet. Az oldalára felszerelek egy döntött tartályt. Túlélőink eddig kézzel mostak a tartályokban lévő vízben, ahol acél hullámlemezt használtak a súroláshoz. Betesszük a tartályba a piszkos ruhákat, és egy biciklivel megforgatjuk a tartályt. Ennyi. Még barnább lesz a ruhám? Ragyogó barna lesz. Ide teszem a meghajtó kereket, és az egészet megdöntöm valahogy így. Ha elhúzom a 2 meghajtó kereket, akkor ki tudom önteni belőle a vizet. A bicikli fogaskerekek miatt ugyanúgy kell majd tekernünk, mint egy bicajt. A kerék hozzáér a tartály széléhez, ezért szépen megforgatja azt. Ennyi. Egész jól működik. John V. hamarosan végez a pedálos mosógép megépítésével. Rászerelem a kerékpárt a tartóvázra.
Kéne pár fadarab, amivel kiékeljük, aztán néhány csavarral lerögzítjük az egészet. Tegyük rá a keverődobot. Rövidebb nem volt? Nem, ez van. Van mosógépünk! Sok víz kell, remélem nem szakítja el a ruhákat. Apám, ez működik. Istenem, de csodás. Örülök. Csupa víz lett. Kímélő mosás. Nem is volt piszkos. Ide nézz! Még hogy nem volt piszkos a ruhád. Ezt nézd! Fél perc pedálozás. Csupa kosz a víz, és még áztatni sem kell.